Erkölcs. Sport. Sport. Ezek tartoznak az egészséges életmódba, sorolta a másodikos Volcsányi Véda, miket hallott az egészségnapon, amit a Jurisics utcai általános iskolában tartottak. Délután pedig majál is osztak a gyerekek az intézmény udvarán, pénteken. Az intézmény vezetője azt mondja, május a közösségépítésről szólt az iskolában. Voltunk túrázni a mecsekben, szülők, nevelők, diákok közösen. Volt önkéntes napunk itt az iskolában, ahol az iskolát és a környezetét építettük, szépítettük szintén közösen, illetve a mindközül legkiemelkedőbb ez a mai nap, ez a majális, amelynek délelőttjén egészségnevelő programokon vehettek részt a gyerekek. Külső szakembereket is sikerült bevonnunk, az egészségügy széles skálájára érkeztek szakemberek. Civil szervezet is segített az iskolai majális létrehozásában. Ezt a civilek azzal tudják segíteni természetesen, hogy a programok szervezésébe is beszállnak, és itt most egy kis pingpongasztallal is kedveskedtünk a gyerekeknek. Annál is inkább, mert mindig is jó sport élet volt itt a Jurisicsban. Itt említettem is, hogy annak idején még általános iskolás koromban a legnagyobb ellenfelünk a Jurisics volt kézilabdában. Most már ez odébb van, viszont még mindig a gyerekek nagyon jó sport eredményeket érnek el. A Pécsi Életmód Egyesület nyertes pályázatának köszönhetően kapta az iskola ezt a pingpongasztalt. A Jurisics utcai általános iskolába 260 gyermek tanul 14 osztályban. Közel 30 pedagógussal dolgoznak az oktatási intézményben.